Idéntől hivatalosan is augusztus 2-a a Roma holokauszt emléknapja Romániában. Az erről rendelkező törvényt múlt hónapban fogadta el a parlament, majd az államfő is kihirdette. A roma holokausztról keveset lehet tudni, az erdélyi roma holokausztról pedig még kevesebbet. Még a zsidó népírtás a II. Világháború után nagy nyilvánosságot kapott, a roma népírtásról máig keveset tudunk. Ezért is fontos az emléknap, amely arra emlékezik, hogy 1944. augusztus 2-áról 3-ára virradó éjszaka a nácik felszámolták az Auschwitz-Birkenaui 2-es számú roma tábort, és majdnem 3000 romát gázkamrában kivégeztek. A romániai roma fiatalok civil egyesülete auschwitzi emlékkirándulásokkal jegyzi ezt a napot, a tavalyi útról láthatnak éppen felvételeket. Kozorúzni is szoktak a fővárosi emlékműnél, ezek a fotók már az idei alkalomról készültek. A roma holokausztnak roma nyelven Samudari Penek mintegy 500 ezer áldozata volt, mondja a Marosvásárhelyi Divers Egyesület vezetője. Korek Mária hangsúlyozza az erre való emlékezés, illetve az előítéletek lebontásának fontosságát. Mint mondja, a roma holokausztról keveset tudni. A romák a háború után egyáltalán nem voltak abban a helyzetben, hogy beszélhettek volna róla. Illetve megfelelően tanult emberek sem voltak ehhez. Itthon ráadásul a kommunizmus sem kedvezett a témának. Ami az erdélyi romák sorsa és a II. Világháború alatt erről nagyon keveset tudunk, mert itt a kutatások inkább az erdélyi zsidók ellen elkövetett atrocitásokról szóltak, és a romákat kevésbé vizsgálják. Úgyhogy igazából nem tudjuk, hogy hányan kerültek haláltáborokba, hányan munkatáborokban, és a sorsuk milyen volt. Az itteni magyar történészek dolga lenne, hogy miután a zsidó holokausztot felgöngyölítették, foglalkozzanak a roma népírtás témájával, hangsúlyozza Korek Mária. A Kolumbiai Egyetem egyik holokauszt kutatása szerint a romániai deportált és meggyilkolt romák száma a harmadik legmagasabb, becsült számuk 19 ezer és 36 ezer között mozog. A legtöbb személyt a volt Jugoszlávia területén ölték meg, 26 ezer és 90 ezer ember közé teszik számukat.